66. 66. 66. Posvojne zamjenice. Birtokos névmások 1. Birtokos névmások 1. Ja, moj, svoj. Én, enyém. Én, enyém. Ne mogu naći svoj, moj ključ. Nem találom a kulcsomat. Nem találom a kulcsomat. Ne mogu naći svoju, moju voznu kartu. Nem találom a jegyemet. Nem találom a jegyemet. Ti, tvoj. Te, tiéd. Te, tiéd. Jesi li našao svoj, tvoj ključ? Megtaláltad a kulcsodat? Megtaláltad a kulcsodat? Jesi li našao svoju voznu kartu? Megtaláltad a jegyedet? Megtaláltad a jegyedet? On, njegov. Ő, övé. Ő, övé. Znaš li gdje je njegov ključ? Tudod, hogy hol van a kulcsa? Tudod, hogy hol van a kulcsa? Znaš li gdje je njegova putna karta? Tudod, hol van a jegye? Tudod, hol van a jegye? Ona, njeno. Ő, övé. Ő, övé. Njezin novac je nestao. A pénze elveszett. A pénze elveszett. Njezina kreditna kartica je također nestala. És a hitelkártyája is elveszett. És a hitelkártyája is elveszett. Mi, naše. Mi, miénk. Mi, miénk. Naš djed je bolestan. A nagyapánk beteg. A nagyapánk beteg. Naša baka je zdrava. A nagymamánk egészséges. A nagymamánk egészséges. Vi, vaše. Ti, tiétek. Ti, tiétek. Djeco, gdje je vaš tata? Gyerekek, hol van apukátok? Gyerekek, hol van az apukátok? Djeco, gdje je vaša mama? Gyerekek, hol van anyukátok? Gyerekek, hol van az anyukátok?